Sziasztok! Ez a Metin 2 Genesis úgymond root privát szerver. Ez a szerver megtalálható a metin2hungary.hu-n, azt hiszem .hu, igen, vagy .net, nem tudom. Majd a videó alá adok egy linket szerverről is, meg a metin2hungary.net-ről, igen, net, arról is adok egy linket. Ez a szerver kicsit a sárga meg a piros birodalom elhagyatott, leginkább kékbe vannak, ahol látjátok a kék zászlót a fejük fölött. Elég sok újítás van benne, mint ahogy látjátok a ninjának itt egy vadi új íja. Ez a újféle ló, ez a griffnek a, gondolom a griff átalakított hasonlása. Új vértek is vannak benne, látjátok. Van benne ez a vér, az az új fegyver. Egy csomó új fegyver van benne a kliensben, szerverben, stb. Meg az itemshopban is megtalálható leginkább. Elég drága a slé, de az ne zavarjon. Nagyon jó szerver, rohadt könnyű fejlődés, farmakkal ellátott szerver. Vannak új mappok, itt a troll map, ide kell valami különleges belépő. A Donaka füle. 10 darab Donaka füleért kapsz egy kék sárkányládát, amiből értékes cuccokat lehet nyitni. Zombi map 2-höz én még kicsi vagyok, 117-esen. Van zombi map 1, azt még megnézem. Igen, ez is még kicsi vagyok. Meg van itt farm map. Erre, ha farmapra bementek, most nem megyek, már nem tudok kijönni, mert nekem bugol a játék, nektek nem fog ki. Úgyhogy nektek jobb lesz, mert új kliens van, én nem tudom letölteni. Patch-el nem tölti le. Na, mindegy, bementek farmapra, akkor ott jó sok pénzt lehet gyűjteni. Hát jó, nekem most én most le vagyok égve, mert nem voltam bent régóta. Hát ennyi lenne most ez a bemutató. Legközelebb még többet is mutatok, meg lesz még Minecraft videóm is, meg sok minden. Sziasztok!